Kuplung elmondta akkor mindenkinek részletesen a tervet. Bár már mindenki ismerte nagyjából, de Kuplung imádta az értekezleteket. Sosem volt kinek tartania, de most ott voltunk megint mi. Figyeljetek! Nem szeretem az értekezleteket. Kortyot? Köszönöm. Hol tartottam? Nem szeretem az értekezleteket, azt mondom. Ja, figyelj, nem szeretem az értekezleteket. Azt mondom, hogy beszéljünk át. Így van, még így van. Havonta egyszer van megsemmisítés. Akkor jön a közjegyző, de ő is meg van kenve. Na, ezelőtt van a legtöbb pénz a raktárban. Aztán úgy hajnal 2 körül megjön a főnök, és ő is elvészi a maga kis adagját. Figyelj, most te beszélsz, vagy én? Most ő beszélt, Kuplung. Na, az a lényeg, hogy nekünk kell előbb odaérni. Aztán megjön a csóka, mit tud mondani? Mit? Semmit. Semmit. Semmi. Nem hiányzik egy fillér sem, minden le van leltározva. Nem túl bonyolult tervez? Szerintem nem, hát pont ez az. Bemegyünk, kihozzuk a pénzt, és elszaladunk. Aha. Mozgásérzékelők? Talán. Mi az, hogy talán? Nekünk azt mondtad, hogy nincsenek. Akkor nincsenek. Na. Anya, unatkozom. Mindig csak erről beszéltek. Mindjárt befejezzük, kicsim, jó? Nem játszol vele? Majd én játszok vele. Nekem úgyis csak vezetni kell. Ja, meg a kocsit ellopni. Micsoda? Nem. Én még soha életemben nem loptam el autót. Nem. Miért kell kocsit lopnod? Csak viccel a bácsi. Ez nem vicc, Pistiki. Nincs kocsi? De van kocsi, persze, hogy van kocsi, de nem szokás saját kocsival menni rabolni. Meg Dacia-val amúgy is nasz. Mi? Ne kóstolgass, bazdmeg, ne gyere nekem megint ezzel. Én kiszállok. Nem szállsz ki sehova, bazd meg! Itt van a rohadt robbanószered. Majd én lopok kocsit is lopok, érted? Mert nekem van rá idő, meg az a bandafőnök dolga. Figyelj! Volt egy vízió. Láttam magunkat, hogy sikerül valami. De nem, ez szopás. Ez úgy szopás, ahogy van. Ne beszélj ilyen csúnyán, kérlek, túl érzékeny ehhez. Figyelj majd, ha megvetted a házadat, ott mindenki úgy beszél, ahogy neked tetszik. Kér valaki egy szendót? Hagyjál már szendóddal. Figyeljetek, ez a terv logisztikailag tökéletes. Mindenki figyeljon oda, nem lesz semmi probléma. Na. Így van, és nem marjuk egymást. Jaj, nem. Várja.